Aztán nagy ugrás, túl a 90-en. Miki bácsi saját magát lepte meg az 1915. ejtőernyős ugrásával. A piros repülőbe csak bemászni volt nehéz, a szülinapi zuhanást mindenki élvezte. Ahogyan Miki bácsi kibukfencezik a piros repülőgépből, azt érdemes megnézni. Saját születésnapját jól kifundálta a veterán katona, és alig, hanem világrekordot állított be vele. Hát én nagyon megszerettem az ejtőernyőzést, egy tökéletes sportnak, egy nagyon-nagyon tökéletes testedzésnek tartom. Kiállni egy repülőgép ajtajába és kilépni a szédítő mélységbe még fiatal korban is embert próbáló feladat. Hát még akkor, ha az ember betöltötte a 90-et. A zuhanás mámorító érzése Miki bácsi szerint bárkinek elérhető, és bárki számára felejthetetlen élmény. Szombat reggel a Székesfehérvár mellett található Burgundy reptéren. A rutinos ejtőernyősök egy nem mindennapi ugrásra készülnek. Ezen a napon ugyanis minden magyar ejtőernyős tiszteletbeli nagyapja, a 90. születésnapját ünneplő veterán katona, magyar Miki bácsi fog ugrani. Meg szerettem volna emlékezni az ejtőernyőzésre, és megpróbálni, hogy megy-e még ez a dolog. A felszállás előtt minden egyes mozdulatot apránként végig gyakoroltak, hogy a levegőben már gyorsan és összeszedetten menjen minden. Az ugrást vezénylő szakember szerint bár egy ilyen ugrás meglehetősen kockázatos, Miki bácsi bírni fogja a strapát. Mindenre oda kell figyelnem, de ez most egy kifejezetten komoly odafigyelést igényel, és sokkal többet foglalkoztam ennek az ugrásnak az előkészítésével, mint egyébként máskor szoktam. Aztán egy kis pihenő a nagy ugrás előtt, majd az aprólékos öltözködés. Ezután már minden készen állt a nagy eseményre. Miki bácsi gépe rövid repülés után érkezett meg a Balatonhoz. Az apró repülőben kissé nehéz volt mozogni, de Miki bácsi ügyesen és bátran szállt ki 1000 méter magasban. A meglett korú ejtőernyőst már várt a két hajó, hogy mielőtt kimentsék a vízből. A parton büszke és aggódó családtagok és barátok várták az öreg urat, aki boldogan fogadta a gratulációkat. Minden ment. Ilyen még nincs, és ez most már biztos, hogy környékünkön, meg Európában nincs 90 éves ember, aki ejtőernyővel ugrott. A nyugdíjba vonulása előtt is ejtőernyőzéssel foglalkozó úriembernek ez volt az 1915. ugrása, és tervei szerint még mindig nem az utolsó.